Üdvözlök mindenkit 2025 első videójában, valószínű. Megint kezdhetném úgy a videót, mint előzőleg, ahol abba hagytuk, hogy egy kihagyás után, de valójában érthető ez a kihagyás, ugyanis nem volt hol edzenem, pedig nagyon be akartam indítani a csatornát, viszont 2025 új év, új esélyek, vagyis hát igazából mondhatjuk azt, hogy kész lett a konditerem, így 2025 februárjára, és igazából itt vagyunk, tehát a konditeremben. Még teljesen nincsen kész, még van egy-két dolog, ami hiányzik, viszont nézzük is, hogy milyen lett a terem. Szóval kezdjük a legelejétől, ahogyan látjátok, ahogyan belépünk a nagy terembe. Igazából kezdjük innen jobb oldalról, itt egy Smith keret, ahogyan azt látjátok, Power tekes Smith keret, itt van egy tükör, amit láthattok, van itt egy nagyon hosszú kézisúlyzó állványunk, ahogyan látjátok. Itt vannak még lent a súlyok, a plétek, ezt mondtam, hogy nem vagyunk teljesen kész. Van itt egy francia ród, és van itt egy powertekes erőkeret húzózkodóval. Van nekünk egy fekvenyomópad, ami jobbra-balra dönthető, mozgatható, és van nekünk egy, hát nem tudom, hogy mutassam, így, talán így a legjobb. Van nekünk egy keresztcsigánk, amivel minden jót lehet csinálni. Illetve itt a kis szoba, amiben, ahogyan látjátok, van egy hátgép. Ahogy azt látjátok, ez a konditerem ilyen lett, ilyen felszereltséggel, új lámpákkal, új tükrökkel, és hát így fogjuk megkezdeni ezt a 2025-öt. Jelenleg még nem nyitott meg a konditerem, illetve szeretnék egy teljes új konditermes videót, viszont úgy gondoltam, hogy már tudok edzeni, illetve már edzettem is itt, szóval nem ez lesz az első edzésem, viszont így videóban ez lesz az igazán első komolyabb edzés, mivel hát nagyjából olyan 6 hónapot kihagytam a súlyzós edzéssel, egyéb ilyen edzéseket csináltam, néha calisthenics-eztem, néha nyomtam fekvőket, stb., de tényleges súlyzós edzést még nem csináltam 2024 vége felé, tehát 6 hónap kimaradt, úgyhogy itt az idő bepótolni. Kezdjünk is el. Igazából egy ilyen felső testet fogok edzeni, kivéve a hátat, mivel már volt egy edzésem, és ott bőven jól megedzettem a hátat, úgyhogy most mell, váll, kar. Megvolt, jön egy kis fekvenyomás, egykezesekkel, egyenes padon, és utána jön a oldalemelés, hátraemelés, meg az egyéb izolációs gyakorlatok. Egy aprócska fala, hogy végig kinek. Ezt a sztorit
nézzük meg, srácok, nagyon kontrolláltam. 8 kilóval, úgy érzem, hogy azzal menni fog. Ilyen 3 másodperces fenti megállítás, úgyhogy nézzük. Szóval srácok, kicsit hátrébb jövök, hogy a fény rám jöjjön. Ahogyan látjátok, így nézek ki 6 hónap edzés nélkül. Ez tudom abszurd lehet, vagy példa, de nagyjából vagy jobban, vagy ugyanúgy nézek ki. Ugyan fogytam, de nagy része az szerintem nem izomból lett, ahogyan látjátok, hogyha most itt oldalról és hátul megmutatom magam, hogy mindenki reális képet kapjon. 6 hónapot hagytam ki, és így nézek ki. Tehát egy kicsit le vagyok szákásodva, kicsit lement a súlyom, 80 kg alatt vagyok, viszont ha megnézitek, egyáltalán nem nézek ki rosszul. Szóval amit egyszer megépítettél izmot, az ha nem esett drasztikus változáson át, akkor az megmarad, ahogy látjátok. Fogalmam sincs, hogy jól csinálom-e. Nem tudom. Valaki írja le kommentbe, aki tudja, hogyan kell ezt a hátra húzást csinálni, mert amúgy érzem, meg remélem, hogy jól csinálom, de fogalmam sincs, ezt utána kell néznem, ez egy teljesen új gyakorlat. Eddig nem ezt csináltam. A hátsó vállamra, illetve ugye kicsit a trapézizom is dolgozik, vagy a csukjásizom, remélem jól mondtam. Úgyhogy valaki írja le, hogy jól lecsinálom, vagy nem.
Na srácok, itt a Smith keret előtt igazából el is köszönök. Ez volt az első rendes, komolyabb edzés itt az új kondiba. Innen várhatók a tartalmak. Ha van valami ötletetek, természetesen azt szívesen várom. Megpróbálom megvalósítani. Lehet, hogy a jövőben lesznek kajálós videók is, mert ugye azok a legfontosabbak. Viszont el fog indulni egy új sorozat, egy kicsit másabb, ugye Patrick Lift _speech, úgyhogy ezt a második felét is szeretném egy kicsit előtérbe hozni újra, majd meglátjátok azt a formátumot is. Úgyhogy reméltek abból is tudok majd videókat gyártani, egyre sűrűbben, megnézzük, hogy az hogy tetszik nektek, és akkor igazából így fogunk tovább menni. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek, találkozunk a következőben, ígérem nem 6 hónap múlva, sziasztok!